Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Kedves vendégek, engedjék meg, hogy nagy szeretettel és tisztelettel köszöntsem Önöket a Nyárádi Mihály Általános Iskola Jótékonysági Dáján. Én kaptam azt a megtisztelő feladatot, hogy megnyissam a bánt. Vannak olyan rendezvények, amelyeket támogatni kell. Ez egy ilyen rendezvény, ez a jótékonysági bál, ahol nekünk támogatnunk kell az adott helyszínen megjelenteket és azokat a gyerekeket, akik támogatásunkkal több lehetőséghez juthatnak. Én úgy gondolom, hogy mi mindannyian azért jöttünk ide, és már részvételünkkel is jelezzük azt, hogy támogatjuk ezt a rendezvényt, hogy további lehetőséget biztosítsunk az igazgatónő által elmondott feladatokra, amit majd ő el fog mondani. Én arra kérek mindenkit, hogy lehetőségéhez mérten támogassa a rendezvényünket, és itt akár tombola, akár felajánlással erre lehetősége nyílik, és kívánom, hogy mindenki érezze jól magát a mai estén, és önfelett mulatás, úgy, ahogy eddig ez történt, jellemezze továbbra is a Ramucsaházi Nyárádi Mihály jótékonysági bálját. Köszönöm szépen, és kérem, érezzék jól magukat! Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves vendégeink! Tisztelettel és szeretettel köszöntöm a mai estén itt megjelent vendégeket, szülőket, gyermekeket, munkatársaimat. Köszönöm, hogy ilyen sokan elfogadták a meghívásunkat. Jótékonysági este gyűltünk össze, melynek bevételét diákjainkra, az iskola pedagógiai programjának megvalósítására fordítjuk. Teréz anya gondolatával kívánok mindenkinek jó étvágyat a vacsorához, önzetlenséget az adakozáshoz, gondtalan együttlétet és jó szórakozást a mai estéhez. A szeretet sohasem leereszkedő, a jótékonyság pedig nem szánalom, hanem szeretet. A jótékonyság és a szeretet egytőről fakad, hiszen a jó tettel egyben szeretetet is adsz. Kedves vendégeim! Jótékonysági estünket a magyar néptánc egyik legszebb táncával, a palotással nyitjuk. A palotás eleinte királyi és fejedelmi udvarokban táncolták. A 18. és 19. században élte fénykorát. Elnevezését a várak, kastélyok dísztermeiről, a palotákról kapta. Napjainkra hagyományos megnyitó tánc lett a hazai bálokon. Mára már megszokott módon, igazgatónőnk vezetésével néhány vállalkozókedvű szülő, anyuka által előadott tánccal nyitjuk iskolánk jótékonysági estjeit. Idén ez a kis amatőr tánccsapat kiegészült 7. és 8. osztályos lány és fiú növendékeinkkel is. Reméljük, hogy ezáltal kedvet csinálunk az itt jelenlévő férfi vendégeink számára, hogy jövőre csatlakozva hozzájuk, kiegyenlítik a nemek arányát a hölgy vendégek örömére. A táncot betanította a Bíborka Alapfokú Művészeti Iskola tánctanára, Kovács Mónika. Kérem, bátorítsák őket nagy tapssal!
felvételére a Britán Kamara Kórus éneklésében gyönyörködhetünk. A kórus 4 éve alakult. Tagjainak nagy része munkájának és hivatásának is a zenét választotta. Elsősorban fesztiválokon és ünnepi alkalmakkor szerepelnek, komoly és könnyű zenei énekszámokkal egyaránt. Kérem, fogadják őket szeretettel! Elsőként egy közkedvelt hangos lágján hangzik el, az I Have You. Aztán egy reménytelen szerelemről szóló dal következik, a Nap és Éj. A harmadik műsorszámon Fényes Szabolcs Rejtély című dala, amelyet művészeti vezetőnk Dobronyi Erzsébet átirodalma. Thank you.
Hanuman Otto, lehet, hogy szép nem vagyok, és László Boldizsár, csak semmiféle fanyalgás című dala, vidám, táncos, fülre mászó dalamával a közönségünk és a mi kedvenceink is. Hogy manapság a sajnivató,
Sándor Alapfokú Művészeti Iskola, Citera, Képzőművészet és Dráma Tanszakban működik iskolánkban. Most a harmadik osztályosok Citera játékában gyönyörködhetünk. Felépnek Anda Kristóf, Vince Orsolya, Málik Henrietta, Pataki Vanessa és Molnár József. Énekkel kísérnek Anda Zsófia, Izsel Petra 5. osztályos és Juhász Eszter 8. osztályos tanuló. A tanulók felkészítő tanára Bata Hajnalka volt. Zsófi és Eszter rendszeres résztvevői a különböző énekversenyeknek, ahol iskolánk nevét mindig öregítik. Az idei tanévben a tankerületi énekversenyen Anda Zsófia 2., míg Juhász Eszter 1. helyezést ért. Thank you.
Műsorunk folytatásaként 8. osztályos lány növendékeink adnak elő egy vidám táncos formációt. Köszöntsük őket nagy tapssal! Oh,
Yeah.
A szerelem olyan nagyon nagy, mint az óceán. Érted elmenni bárhová, tűz a vízen áll. Hiába próbáltam én ellenállni neked, teljesen megkondítom a szívemet. Vajrándó, vajrándó, gyere táncolj, gyere táncolj. És várhat az éjjel, ez annyira ízpontú. Vajlándó, gyere táncolj! Én is megkérlek, ez annyira csábító. Neked szól a melódia, nem kell a filozófia, fantasztikus ötletika. Vajlá, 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 gyönyörű szenyorita. Jó, meglátom a táncodon, páram-páram, de nem meglátom a páramon, páram-páram. Milyen volt volna vérem, hogy érzelmetől szégyen. Úgy nem az a szerep, mondd, hogy én a szerep. Jöjjön a szenyorítán, táncolok össze újra. Súlyban az a szerep, én a szerep, jöjjön a szenyorítán. De kell ezt újra meg újra. Nekem nincs a segítom, csak annyi, hogy szeretlek. Bárkit látok, mindenkiben tényleg kereslek. És a bolond szívem előttet mindig nincs van. Már csak éjjel is, nappal is egyre most útolnál. Vajlándó, vajlándó, gyere táncolj, gyere táncolj. Most várjuk az éjjel, ez annyira ízpontó. Vajlándó, vajlándó, gyere táncolj, gyere táncolj. Én is megkérlek, ez annyira csámító. Thank you.
szeretnék az a szülőnapjukat. Kezdjük akkor egy olyan fiatal emberrel, aki tegnap volt 18 éves, Márton Bence. Tegnap ünnepelte a születésnapját, Marika Lénit is szeretnék ide kérni. Megvárjuk, hogy Marika Léni idején. Hivatalán gyerekek hozzám. És akkor úgy tudom, hogy a Gáti fivérem is a minden ünnepelték a születésnapját. Yeah.
és milyen az a kis világ, Lóra száj. Sárga, alatt.
aladár 51. Sárga aladár 51. Sárga aladár. Sárga Dénes 15. Sárga Dénes 15. Jó helyre ment. Húzza egyet. Nyúljál bele a mélyére. Okay. Zöld Cecil 48. Zöld Cecil 48. Druszani csikéjék. Gyere, muszáj egyet, jó? Megkeverem neked, gyere. Becsukd az új. Zöld Cecil 100-as. Zöld Cecil 100-as. Zöld Cecil 100. A Bognány BKFT felajánlását nyerte. A rózsaszín aladár 88. Rózsaszín aladár 88. Húha! Érdemes volt megvenni ezt a tombola tömböt? Már csak két ajándékunk van. A Tipografi Kft. Felajánlását nyerte egy fényképezőgép. Zöld, ötös, sima,